7 nyugalmazott pedagógus kapott díszdiplomát a Hajdúszoboszlói Nyugdíjas Pedagógus Klubból. Ez alkalommal köszöntötték őket a Bocska István rendezvényközpontban. Az eseményen göncis diákok adtak ünnepi műsort. Díszdiplomás pedagógusokat köszöntöttek a Bocska István rendezvényközpontban, valamennyien a Hajdúszoboszlói Nyugdíjas Pedagógus Klub tagjai. Arany, gyémánt és rubin diplomákat vehettek át korábban, ami azt jelenti, hogy legalább 50 évet töltöttek a pályán. 7 díszdiplomás pedagógusunk van, felsorolom őket, jó. Kis Lajosné kapja a rubin diplomát, Borbé Lajosné tanárnő kapja a gyémánt diplomát, Kovács Gáborné gyémánt diplomát, Béres Miklósné arany diplomát, Csáki Ferencné arany diplomát, Domokos Antalné arany diplomát és Szapellákné Kis Katalin arany diplomát. A klub vezetője is a kitüntetettek közt van. Én aranydiplomát kaptam az elmúlt időben, és hát én nagyon, nagyon szerettem az én munkámat, én óvónő vagyok, és nagyon szerettem, több mint 30 évig egy óvodába dolgoztam. Domonkos Antalné is aranydiplomás, ő a Gönczi Pál sport és két tanítási nyelvű általános iskolából ment nyugdíjba. Biológia-kémia szakon végeztem, és nagyon, de nagyon imádtam tanítani, és ha újból születnék, és választani kellene pályát, biztos, hogy pedagógus lennék. Én mai napig nosztalgiázok, unokákon keresztül is, velük együtt tanulgatok, segítgetek nekik, kollégáktól mindig érdeklődök, tartom a kapcsolatot, érdekel az, hogy mi van a volt iskolámban, kollégák hogy érzik magukat, milyen a gyerek összetétel, tehát én nagyon, de nagyon szép emlékkel búcsúztam el a munkahelyemtől, összesen 2 munkahelyem volt, úgyhogy ott mind a nevelőközösség, szülőközösség, gyerekközösség számomra nagyon sok pozitív élményt hagyott. Az eseményen Sóvágó László polgármester is köszöntötte a nyugdíjas pedagógusokat. Mindig meg szoktunk emlékezni azon pedagógusokról is, akik már hosszú évekkel ezelőtt végeztek, de még közöttünk vannak, és hát minden tiszteletünk az övéké, és ezt mindig elmondom, nem azért mondom, mert nem találok más gondolatot, hanem ez így is van. Aki kérem szépen a pedagógiai munkássága során odáig eljutott, hogy ilyen hosszú idő tudhat maga mögött, az vélhetően sok olyan gyereket nevelt fel, akik hát hasznos tagjai nem csak a családnak, nem csak saját maguknak alkotnak nagyot, hanem egy tágabb közösségnek is, úgyhogy én megköszönöm önöknek, hogy ilyen jó és lelkes pedagógusok voltak, és ennyi okos gyereket tanítottak Hajdúszoboszló városának büszkeségére. Idén a Gönczi Pál sport és két tanítási nyelvű általános iskola tanulói adtak elő ünnepi műsort. Menjük, fassok, cukor, aján.